Namaskaram. We will be teaching you Samadhi meditation, which is also called 8 Chakra and Transcendence meditation. Most egy nagyon mély, 8. csakrás, transzcendentális szamádi meditációt fogunk elvégezni. The 8th chakra is the door that puts you in contact with your astral body. A 8. csakra az, ami kapcsolatba hoz téged az asztrál testeddel. Its opening involves the cleansing of what holds humanity and you to the cycle of death and rebirth. A 8. csakra korlátozó tartalmainak megtisztításával kikerülhetsz az élet és a halál körforgásából. It is the energy center of divine love, compassion of the spirit and the spirit's selflessness. A 8. csakra a lélek végtelen együttérzésének, önzetlenségének is a csakrája. This chakra holds karmic residue of your soul's total journey of various lifetimes. 8. csakrában találhatóak azok a karmikus lenyomatok is, amelyeket a lelked előző létezésből hoz. It is the gateway of higher realms, abilities, and support the spirit go out of the body with a different perception and wisdom beyond the earth, planet realm, and its solar system, and even galaxies. 8. csakrán keresztül tudod a legmagasabb szintű képességeidet is kibontani, és lehetővé teszi a lélek számára, hogy a bolygón, a naprendszeren, a galaxisokon túli új perspektívákat is szerezzen. Take a long, deep breath and release, going deeper and deeper, deeper and deeper, knowing that the deeper you go, more relaxed you feel, more relaxed you feel, the deeper you go. Vegyél egy mély lélegzetet, és tudatosítsd, hogy minél inkább ellazulsz, annál mélyebbre mész, minél inkább mélyebbre mész, annál inkább ellazul. Remember, whenever we give the suggestion of cleansing the mind repeatedly, then the mind captures the thought of purity and then indulges in only pure actions, thoughts, and speech because it considers itself as pure due to this exercise being done repeatedly and suggestions being given constantly. Tudatosítsd, hogy minél többször adjuk azt az utasítást az elmének, hogy tisztítsa meg saját magát, a tisztaság minőségét integrálja magába, magáévá teszi, és ebből a térből tiszták lesznek a gondolatok, a cselekedetek is, ahogy folyamatosan ezt a megerősítést adjuk az elménknek. This way, one is able to master the indriyas and become enlightened in the due course. Ennek köszönhetően képesek leszünk az indriák mesterévé válni, és elérni a megvilágosodás állapotát is. I want you to take 5 long deep breaths. As you breathe in the divine light of supreme pure consciousness, and as you exhale all the toxins from your body and sending them to divine light of supreme pure consciousness. Vegyél 5 mély lélegzetet, a lélegzetvétellel szívd be a tiszta tudatosság, tiszta fényét, és a kilégzéssel minden méreg anyagot engedj el, préselt ki, küld el a tiszta tudatosság fényébe. Going deeper and deeper, deeper and deeper, with every breath you take, knowing that the deeper you go, more relaxed you feel, and more relaxed you feel, the deeper you will go. Mélyebbre és mélyebbre tudatosítsd, hogy minél inkább mélyebbre mész, annál inkább ellazulsz, minél inkább ellazulsz, annál mélyebbre mész. Inhale as though you are breathing from the perineum of the base of the spine. That is your root chakra. And we also call it Muladhara in Sanskrit. And as you bring energy up from your root chakra,
I want you to imagine your root chakra like a small lotus flower bud. At this moment, imagine that a spark of lightning strikes this root chakra. The same lightning which you see during heavy rains, and you feel very good about yourself, more calm and relaxed, and you imagine that this energy is coming up through this lotus bud, opening and becoming a big, huge lotus flower. A gyökércsakrán, a Muladhara csakrán keresztül, a gerincoszlop aljából lélegzünk be, és ahogy belégzel, vidd a figyelmed a gyökércsakrára, itt látsz egy pici lótuszvirágbimbót, és láthatod, ahogy egy villámszerű isteni fény belecsap ebbe a pici lótuszba, és egy óriási lótuszvirág nyílik ki belőle. This lotus bud becoming a big, huge lotus flower. At this moment, you will also see a part of your eternal soul molecule at the root chakra, which has been carried away from lifetimes to lifetime by you, and which carries your beliefs, memories, and karmas of your achievements and failures in all of your past existences. Láthatod, hogy az óriási lótuszvirág közepén ott van egy örök lélekmolekula, ami a lelked eddigi útjának információját, hitrendszereit, karmáját hordozza, minden siker, minden kudarc lenyomatát. You will see this eternal soul molecule and your root chakra both are swirling like a Sudarshan chakra. Swirling, swirling, swirling. Láthatod, ahogy a gyökércsakrád és a közepén az örök lélekmolekula egyre gyorsabban és gyorsabban forog, mint egy Sudarshan csakra. You are feeling very strong, powerful and comfortable. Any other sound apart from my voice will make you go 10 times deeper and deeper. Nagyon erősnek, magabiztosnak érzed magad, és minden hang, Sumánt mester hangján kívül, ami elér hozzád, abban segít, hogy még 10-szer ilyen mélyre menj. You are completely relaxed and very safe. Teljesen ellazultál, és teljes biztonságban van. Absolutely safe. Going deeper and deeper. The issue of the root chakra are getting resolved in the light of the Supreme Pure Consciousness. Gyökércsakra minden programja kioldódik a tiszta tudatosság fényében. We can also chant the mantra of root chakra. És ezt a folyamatot, a tisztulás folyamatát segíthetjük a következő mantra recitálásával is. Om Lam Namaha Om Lam Namaha Om Lam Namaha. All these mantras are sound mantras which energizes your physical body, your electromagnetic field, your energy body and your karmic body. They're all sound waves mantra which has got no religious background. Understand this. Ezek a mantrák a hang erejénél fogva működnek és hatnak. Ez a hang energetizálja az energiatestedet, a körülötted lévő elektromágneses mezőt, az akasa testedet, a fizikai testedet. Ezek nem kötődnek semmilyen valláshoz, a rezgés erejénél fogva hatnak. This strengthen your aura and karmic residues are cleared faster and faster. Ezek a mantrák erősítik az aurát, és a karmikus lenyomatok gyorsabban kitisztulnak. All the issues of lack of abundance and lack of support from your loved ones are getting dissolved and resolved and cleaned completely in the divine light. Just as you see the detergent like Tide, Surf, Ariel, Rin clean the dirty clothes in the TV advertisement and the cloth becomes sparkling white and spotless. You also feel and visualize your root chakra becoming pure and white with all the issues resolved. Remember, continuously doing this meditation will heal your issues of bones like back pain, sciatica, arthritis, as well as your emotional issues. Remember, all the physical issues first start with the emotional issues.
gyökércsakrából kioldódik minden szükségtudat, a bőség hiánya, a támogatottság hiánya, a családtagoktól. Lásd, ahogy a tiszta tudatosság fénye, mint egy szupererős mosópor, minden szennyeződést a gyökércsakrából eltávolít, teljesen ragyogóvá varázsolja a gyökércsakrát, ahogy a mosópor reklámokban a mosópor teljesen tisztára mossa a ruhákat. Lásd, tapasztal, tanúsítsd azt is, hogy minden a gyökércsakrához tartozó fizikai tünet is elengedésre kerül, minden derékfájdalom, izületi gyulladás, és tudatosítsd azt, hogy minden fizikai tünetnek van egy érzelmi programja, egy érzelmi mintája. Lásd, ahogy ez most mind kioldódik. And are the root of your physical issues and problems. I want you to imagine and find this energy coming up gently from your root chakra to your sacral center chakra, which we also call sexual chakra or Swadhisthana chakra in Sanskrit. And now és most lásd, ahogy ez a fény fölfelé áramlik, a gyökércsakrából eljut a 2. csakrába, a szakrális csakrába, a szexuális csakrába, szanszkritus Swadhisthana csakrába. Imagine your sexual chakra as a small lotus bird, and you see a sparkling of white light striking the lotus bud, and you imagine coming up this energy, opening this lotus bud and making it into a big, huge lotus flower. Lásd itt is, ahogy a szakrális csakra közepén ott van egy pici lótuszvirág, megérkezik hozzá, ez a villámszerű, hófehér isteni fény, ennek a hatására kinyílik a kis lótuszvirágbimbó, óriási lótuszvirág lesz belőle. Inside the lotus flower, you will find your eternal soul molecule, another eternal soul molecule, which you bring from lifetime to lifetimes. Now you find that your sexual chakra and the eternal soul molecule have started swirling like a Sudarshan chakra. I want you to imagine supreme pure consciousness, divine consciousness, washing away all the negativities from this sexual chakra and the issues of the organ associated with the sexual chakra. With the chakra are getting dissolved and resolved and cleaned completely in that divine light. Just once again, as you see the detergent like Tide, Surf and Ariel clean the dirty cloths in the TV advertisement, and the cloth becomes sparkling white and spotless. I want you to feel and visualize your sexual chakra becoming pure and white, and all the organs associated becoming ultra white pure. Lásd, ahogy itt is a közepén kinyílik egy örök lélekmolekula, és a tiszta tudatosság fénye, mint egy csodálatos mosópor teljesen tisztára mossa az egész szexuális csakrát, a szakrális csakrát, minden egyes részét megtisztítja. Minden ehhez tartozó szervet meggyógyít, tisztára mos. As if all the muck, all the sexual abuse has been cleaned by the divine, and all the dirt has gone into the divine light. Lásd, ahogy minden szennyeződés a szakrális csakráról elengedésre kerül, és felmegy a tiszta tudatosság fényébe. Remember, I explained you. The light is self-intelligent and has, per your observations, creates its own new reality. Emlékezz arra, hogy ahogy ezt tanította Sumánt mester, a fénynek kettős természete van, és a megfigyelésedhez képest alakítja a valóságot. Supreme pure consciousness erases all the darkness and dirt stored in the form of abuse in your sexual chakra. And this becomes lighter and lighter, lighter than the light, and all the abuse, verbal, physical, family, dramas, insults, humiliations, betrayals are getting dissolved and resolved completely. And this light of supreme pure consciousness has the light and ability to make everything an illusion. All memories of sexual abuse are getting healed at ancestral level also. That means your ancestors are also getting healed because your body is getting healed. És most lásd, ahogy minden szexuális, érzelmi, fizikai bántalmazás lenyomatta, kioldódik teljes mértékben szexuális csakrából, és tanúsítsd, ahogy ez generációs, családi szintről is
elengedésre kerül, tudatosíts, hogy az őseid is gyógyulnak általad, amikor a te tested gyógyul. You are connected energetically to all your pitris and ancestors. Imagine this light is traveling to gonads, to your sexual organ, cleaning all the mess, and then to your large intestine, which is about 4 to 6 feet long, and the small intestine, which is about 24 feet long, cleaning it completely and healing the fear of being taken advantage of. Imagine this light further going to your stomach, gallbladder, spleen, and the pancreas, healing them completely. See your pancreas being healed, learning the sweetness of life, and completely managing the chemical insulin, and being able to create adequate amount of insulin in the body. És most lásd, ahogy minden a szakrális csakrához kapcsolódó szervet is megtisztít a tiszta tudatosság fénye, a gonádokat, a nemi szerveket, lásd, ahogy ez a gyönyörű, csodálatos fény a vastagbélbe, a vékonybélbe beáramlik a gyomorba, az epehólyagba, a hasnyálmirigybe, lásd, ahogy a hasnyálmirigyet megtanítja ez a csodálatos fény, hogyan élvezd az életet, hogyan érezd az élet édes ízét, és megtanulja a hasnyálmirigy azt is, hogyan termeljen optimális mennyiségű inzulint a test számára. Just send the message to the pancreas. You are relaxed, very relaxed and safe. You are comfortable and strong. I want you to imagine this energy coming up from your sexual chakra to your solar plexus chakra, which we also call Manipura chakra. And imagine your solar plexus chakra as a small lotus bud. And you see a sparkling of light striking the lotus bud, and you imagine coming up with this energy, opening it completely into a big lotus flower. És most lásd, ahogy tovább utazik az energia a napvonat csakrába, a Manipura csakrába, lásd, itt is a pici lótuszvirágot érkezik. Ez a tiszta isteni fény, mint egy villámcsapás, ennek hatására kinyílik a kis lótuszvirágbimbó, és a közepén ott találod az örök lélek molekulát, kinyílik, óriási lótuszvirág lesz belőle. Inside the lotus flower, you will find another eternal soul molecule, which you carry from lifetime to lifetime. And it has started swirling like a Sudarshan chakra. And as you go deeper and deeper, knowing that the deeper you go, more relaxed to feel, the deeper you go. És lásd, ahogy a Manipura csakra, a napvonat csakra, és a benne lévő örök lélekmolekula is elkezd egyre gyorsabban és gyorsabban forogni, mint egy Sudarshan csakra, minél inkább ellazulsz, annál mélyebbre mész. Minél mélyebbre mész, annál inkább ellazulsz. Totally relaxed. Absolutely relaxed. Inside this lotus flower, as you see this eternal soul molecule swirling, and we chant the mantra Om Ram Namaha Om Ram Namaha Om Ram Namaha Om Ram Namaha. See this
chakra lightens up and washes away all the dirt as the detergent of Supreme Pure Consciousness, cleaning everything. And the light of Supreme Consciousness has the power and the ability to erase all the memories and karmas of darkness and dirt stored in the form of all issues of fear, of rejection, resentment, and regrets. Lásd, hogy a tiszta tudatosság fénye, mint egy nagyon erős mosópor, képes megváltoztatni a valóságot, eltávolít minden visszautasítottságot, sértettséget, bosszúállást, bűntudatot a harmadik csakrából, a napvonat csakrából. Lásd, ahogy ez megtörténik. Are getting dissolved completely, and the light of Supreme Pure Consciousness has the ability to make everything an illusion. Imagine your solar plexus chakra lighter than the light. Lásd, ahogy minden karmikus lerakódás elengedésre kerül, a tiszta tudatosság képes mindent illúzióvá alakítani. Lásd, tapasztald, ahogy a napvonat csakrát fényesebb lesz a fénynél. You're relaxed, very relaxed and safe, feeling comfortable and strong. Teljesen biztonságban vagy, ellazultál, nagyon erős vagy és magabiztos. There is nothing but Supreme Pure Divine Consciousness light. And you imagine and find this energy and light traveling to your liver and kidneys, erasing and removing all your old anger and issues of regret, rejections and resentment and grudges being healed and resolved. Lásd, ahogy a tiszta tudatosság csodálatos fénye most a napvonat csakrából beáramlik a veségbe és a májba, és onnan minden haragot, minden sértettséget, minden visszautasítottságot elenged, kitisztít. You heal your issues, you will find that unresolved karmas of ancestors are also getting a chance to resolve, as they would not have to reincarnate to settle this part of karma. És ahogy a saját magadat gyógyítod, tapasztal, tanúsítsd, ahogy ezáltal az őseid is gyógyulnak, így ők is egy lehetőséget kapnak azért arra, hogy ne kelljen azért leszületniük, hogy ezeket a karmákat feloldják, amit most te meggyógyítasz. When you do this exercise with this 8 chakra meditation in our advanced classes, this chakra is beaming sparkling light and clean with Supreme Pure Consciousness energy. Ahogy a harmadik csakra is teljesen ragyogó és feltöltődött a tiszta tudatosság energiájával. Now you find this energy coming up from your solar plexus chakra to your heart chakra, which is also called Anahata chakra. And imagine your heart chakra like a small lotus bird, and a spark of lightning strikes your heart chakra. You visualize you and this energy coming up, and your heart chakra becomes like a big, huge lotus flower, and you visualize another eternal soul molecule. És most lásd, ahogy ez az energia tovább utazik fölfelé a szívcsakrába, az anahata csakrába. Itt is látod a pici lótuszvirágot, ahogy az isteni fény felé csap, mint egy villám, ennek a hatására kinyílik, óriási lótuszvirág lesz, és ennek a közepén is ott van az örök lélek molekula. Which are brought from lifetime to lifetimes. And they start swirling along with your Sudarshan chakra. Swirling, swirling, swirling. Az örök lélekmolekula tartalmazza a lelked összes eddigi információját, és lásd, ahogy a szívcsakra és az örök lélekmolekula együtt elkezd forogni egyre gyorsabban, mint egy Sudarshan csakra. Om Yam Namaha Om Yam Namaha Om Yam Namaha Om Yam Namaha. You are feeling very strong, powerful and comfortable. This chakra lightens up and washes away all the dirt with the detergent of Supreme Pure Consciousness, with the light of Supreme Pure Consciousness. And the Supreme Pure Consciousness has the ability to erase all the darkness and dirt stored in the form of sadness, betrayal, hurt, rejection in your heart chakra. És most lásd, hogy a tiszta tudatosság fénye, mint egy csodálatos, szuper erős mosószer, minden nehéz energiát kimos a szívcsakrából, minden olyan karmikus lerakódás, ami szomorúság, becsapottság érzés, minden sérelem,
gyász, értéktelenség, lásd, ahogy ez mind-mind-mind elengedésre kerül, teljesen tisztára mossa a tiszta tudatosság fénye a szívcsakrát is. Also your organ heart getting dissolved and the heart chakra is lighter than the light and all the issues are getting healed completely. And this light of supreme pure consciousness has the ability to make everything an illusion. Lásd, ahogy a szívcsakrád is, és a fizikai szíved, annak minden egyes része teljesen tiszta lesz. A tiszta tudatosság minden korlátozó energiát kiold. If you find darkness in your heart, I want to take your hand and place it on your heart chakra and see this light going in your left and right lung also. És hogyha érzel nehéz érzést a szívednél, akkor tedd a mellkasodra a kezedet, és lásd, tapasztald, hogy ez a csodálatos fény most a tüdődbe is eljut, a jobb és a bal részébe is. Healing them. The healing light is going the walls of your heart. Just imagine, and cleaning them completely. And now going to the arteries and veins, clearing all the blockages and plagues. Yes, the light has been maintained. Do forgiveness with all the souls who have hurt you and whom you have hurt in this lifetime. This is the time. This healing energy is further traveling to your lungs. Lásd, ahogy a tiszta tudatosság fénye az egész szívedet, minden szívkamrát meggyógyít, a vénákat, az artériákat. Lásd, ahogy teljesen tiszta lesz, és ez az idő, ahhoz eljött az idő, hogy elvégezd a megbocsátást mindenkivel, akinek szüksége van, akivel szemben szükséged van neked, hogy megbocsátást kérj, és lásd, ahogy ez a csodálatos fény most a tüdőt is teljes mértékben megtisztít. And removing all the grief stored in getting healed with this pure divine light. You're relaxed, very, very relaxed and safe, comfortable, strong, powerful. Take a long deep breath. Minden gyász, szomorúság elengedésre kerül. Tüdőből lásd, ahogy minden itt tárolt gyász elengedésre kerül, teljesen biztonságban vagy magabiztosan. Now imagine this energy coming from your heart chakra to your throat chakra, which is also called Vishuddhi chakra. Lásd, ahogy fölfelé áramlik ez a csodálatos energia a torok csakrába, amit Vishuddhi csakrának is hívnak. Sanskrit. And imagine your throat chakra is a small lotus bird. As the lightning strikes, the lotus bird becomes a huge, big lotus flower. And you find that there is another eternal soul molecule over there which you are carrying from lifetime to lifetime. And you visualize both your eternal soul molecule and the throat chakra swirling like a Sudarshan chakra. You are feeling very powerful, strong and comfortable as you relax totally. És lásd, hogy a torok csakrában is ott van a pici lótuszvirágbimbó, megérkezik egy csodálatos isteni villámszerű fény, kinyitja a lótuszvirágbimbót, óriási lótusz lesz belőle, a közepén ott van az örök lélekmolekula, ami a lelked eddigi útjának összes információját tartalmazza, és lásd, ahogy az örök lélekmolekula és az egész csakra együtt elkezd forogni, mint egy Sudarshan csakra. Going deeper and deeper. Om Hum Namaha Om. Om Hum Namaha Om. Om Hum Namaha Om. I want you to imagine this energy further travel from your throat chakra to your third eye chakra, which is also called Agya chakra. És most lásd, ahogy utazik fölfelé az energia még tovább a harmadik szemcsakrába, amit Agya csakrának hívnak. And imagine your third eye chakra as a small lotus bird, and as the lightning strikes, you imagine that you and this energy come up and the lotus bird opening and becoming a big, huge lotus flower. You will see another eternal soul molecule which you have been bringing from lifetime to lifetimes in your third eye chakra, and both this molecule and your third eye chakra is swirling like a Sudarshan chakra. És lásd, ahogy a harmadik szemcsakrában is ott egy pici lótuszvirág, egy villámszerű isteni fény, kinyitja
közepében ott van az örök lélekmolekula, óriási lótuszvirággá nyílik a lótuszbimbó, és ahogy elkezd forogni, a közepében forog az örök lélekmolekula az egész csakrával együtt, egyre gyorsabban, mint egy Sudarshan csakra. You are feeling very strong, powerful and comfortable. All the issues of seeing the future, the fear of seeing the truth, and the fear of darkness are getting healed completely and effortlessly. Om Sham Namaha Om. Om Sham Namaha Om. Om Sham Namaha Om. Imagine this healing light is going to your brain, going to each and every part of your brain. Ez a csodálatos isteni fény eltávolít minden félelmet attól, hogy meglásd a teljes igazságot, hogy szembesülj bármilyen sötét részeddel, hogy meglásd a jövőt, lásd, ahogy a tiszta tudatosság fénye teljesen tisztára mossa a harmadik szemcsakrát, és most az egész agyat, az agy minden egyes részét átmossa, kitisztítja. Neurons and cells of your brain. Lásd, ahogy az agynak minden egyes sejtjét, agysejtjét teljesen tisztára mossa. Purifying it with this divine light of supreme pure consciousness. And this light is traveling and healing your prefrontal cortex part of your brain, which processes your thoughts, healing and aligning your left and right brain. Lásd, ahogy a tiszta tudatosság fénye most a homlok lebenyt, az elülső lebenyt teljesen meggyógyítja, tisztára mossa. Ez az a része az agynak, ami felelős azért, hogy a gondolataidat feldolgozza. Lásd, ahogy most mind a két agyféltekét, a jobb és a bal agyféltekét is szinkronizálja. You can see this picture and you know where the prefrontal cortex is and the left and right side of the brain. Balancing it so that you take wise decision as your left and right brain takes, like your left brain takes logical decisions and the right brain takes creative decisions. When they are balanced, they take the best decisions. Lásd, ahogy a tiszta tudatosság fénye kiegyensúlyozza, szinkronizálja a jobb és a bal agyféltekét, a bal agyfélteke felelős a racionális gondolkodásért, a jobb a kreatív gondolkodásért, és amikor ez a kettő összhangban van, akkor tudod a legmagasabb szintű döntéseket meghozni. That this divine light is going to your pineal gland. This pineal gland is the super master gland which has the power to control and manage all your glands of the endocrine system. Lásd, ahogy a tiszta tudatosság fénye eljut a tobozmirigybe. A tobozmirigy egy mestermirigy, ez felelős az egész kiválasztó rendszer működéséért. It is a pea-sized gland. It produces melatonin, a hormone that affects the modulation of your wake and sleep patterns. Hypothalamus and pituitary gland, you can see in this picture before you go to the meditation, which control your visceral functions, that is your stomach and intestine, digestion system and other system, liver system. Tobozmirigy az egy pici borsószerű mirigy, a melatonin kiválasztásáért felelős, ami az ébrenlét és az alvás fázisait szabályozza. Lásd, ahogy ez a fény eljut a hipotalamuszba, eljut az agyalapi mirigybe. Lásd, ahogy ez a nagyon fontos szerv az, ami az egész emésztésért felel, és sok más funkcióért. Lásd, ahogy ez is kifényesedik.
and all visceral system, body temperature and behavioral response such as feeding, drinking, sexual response, aggression and pleasure. Healing your behaviors and nature of your responses. Sometimes we react abnormally where we should act. Sometimes taking action is the right action. Sometimes taking no action is also the right action. And if your brain is balanced, it will take the optimum action. Az agyalapi mirigy a hangulatodért is felelős, és az olyan alapvető igényekért, szükségletekért, válaszokért, mint az, hogy eszünk, iszunk, szexuális érzésekért, és ezeknek megfelelően, amikor az agyunk kiegyensúlyozott, akkor a legoptimálisabb döntéseket tudjuk tenni. Van, hogy az a jó döntés, ha valamit lépünk, valamikor az, hogyha semmit nem teszünk. Ez a kiegyenlített állapot, amiben most kerültünk, abban segít, hogy a legmegfelelőbb döntést tudjuk meghozni. It is said that humans use 3 to 4% of their brain. Einstein is said to use 13% of it. A yogi has the ability to create a new and his own identity. They are able to use more than 50% of their brain by balancing their brain. Imagine this divine light going to your frontal lobe, which influences your personality, your judgment, your reasoning. Azt mondják, hogy egy átlagember egy 3%-át használja az elméjének, Einstein 10-13% között használta, egy jogi képes a teljes személyiségét átalakítani, hiszen az agy kapacitásának az 50%-át használja. Lásd, ahogy most ez a fény a homloklebenybe beáramlik, ami a döntésekért felelős, a helyzetfelismerésért, az érvelésért. Lásd, ahogy teljesen fényes lesz. The way you express your social behavior, yes, the frontal lobe of your brain, and interprets and integrates sensation, including pain, temperature, and touch. That means if you balance it, you can, even if it is hot around you, you can feel cool. And if it is cold, you can raise your body temperature by this yogic process. A homloklebeny az továbbá a társadalmi viselkedésért is felelős, az önkifejezésért is, és a hőháztartás szabályozásáért is. Hogyha mesterévé válsz ennek a jogikus technikának, akkor el tudod érni azt, hogy a hőmérséklet a környezetben ne hasson rád, hogyha hideg van, akkor fel tudod melegíteni a tested, hogyha meleg van, akkor le tudod hűteni. It also interprets distance and texture. You find that you go to the back side of your brain, that is called occipital lobe. És most az agy hátsó részébe irányítod a figyelmed és a fényt, ez a hátulsó agylebeny. Through which you interpret visually this divine light moving toward the part of your cerebrum which has the nerve center that controls your intelligence. A kisagy a cerebellum részben felelős azért, hogy vizuálisan érzékeljük, látjuk a világot, hogy értelmezzük azt, amit látunk, és innen a fény tovább terjed még azokba az idegcsoportokba, ideggócokba, ami az intelligenciádért felel. Your sensory perception and all the motor activities. Az érzékelésnek itt van a központja, és az összes motorikus mozgás központja is itt van. You also find this light going to your brainstem, which you can see in the figure before you go into this meditation. És most az agytörzsbe is elérkezik ez a csodálatos tiszta fény, which consists of medulla oblongata, midbrain and pons. 3 része van,
az agytörzsnek, a medulla oblongata, a pons és a középső agy. Which connects you to your spinal cord. The skull, the lower part, which connects to the spinal cord. És ugye tudatosíts, hogy az agytörzs az, ami összeköti a koponyádat a gerincoszlopoddal. And this controls all your pathways for nerve fibers to neural centers. The origin of most of the cranial nerves, that is your temporal lobes, controls hearing, language, and storage and recall of memories. Az agytörzsben az idegpályák nagyon fontosak, ez felel az idegpályák kontrolljáért, és lásd most, ahogy ez a fény a két oldalon, a halántékodnál elhelyezkedő agylebenyekbe is megérkezik, ezek felelősek a hallásért, az érzékelésért. Although memories are stored throughout the brain. És itt rengeteg emlék is tárolódik. Imagine this divine light healing your temporal lobes on the left hand side of your brain. Lásd, ahogy ez a csodálatos isteni fény meggyógyítja halántékodnál a lebenyeket, mind a két oldalon. Which you see in the picture also. And after healing your temporal lobes, this is a very important exercise. You will feel better. If you're not able to visualize, some people say, then this exercise helps a lot. Stay on the third eye chakra for a while, so your frontal lobe gets activated and you will start visualizing. Ez egy nagyon fontos gyakorlat, és hogyha úgy érzed, hogy nem tudod vizualizálni, akkor egy ideig maradj a harmadik szemcsakrába, ami aktiválni fogja a homloklebenyedet, és ezen keresztül sokkal könnyebb lesz a vizualizáció. All issues of fear of taking action and accepting divine messages will be healed completely and effortlessly. És minden akadálya a cselekvésnek, és annak, hogy meg tudjanak érkezni hozzád az isteni üzenetek, ezek az akadályok most mind elengedésre kerülnek. Deeper and deeper, deeper and deeper. As you see in the picture, the hippocampus is one of the few areas of the brain capable actually of growing new neurons. A hippocampus az agyban az a nagyon fontos rész, ami képes arra, hogy új neuronokat termeljen. To keep on continuously sending light to your hippocampus, you will be able to create new neurons where you can feed new information. És azáltal, hogy folyamatosan rengeteg fényt küldesz a hippocampusnak, képessé válsz arra, hogy új neuronokat, új agysejteket hozzál létre, amiket új információval tölthetsz meg. The amygdala also is a part of the brain, also performs a primary role in the processing and memory of all your emotional reactions. Az amigdala is egy nagyon fontos része az agynak, ami az összes érzelmi reakcióért felel, ezek feldolgozásáért felel. Social and sexual behavior, as well as regulating the sense of smell. A szaglást is irányítja az amigdala, valamint a társadalmi és a szexuális viselkedést is. The exercise which we will be doing is very important, as you will find your brain has released old neurons of sadness, defeat, betrayal, and as new dopamine cells and neurons of honor, respect, gratitude, kindness, compassion, patience, tolerance, grace, benevolence, duty, loyalty, forgiveness, and acceptance. Imagine that you are filled with this divine light from your inner and outer cosmos, which actually is one and the same. Ez a csodálatos isteni fény, ahogy végzed ezt a gyakorlatot, minden olyan receptort eltávolít az agyból fokozatosan, amelyek a legyőzöttség, a szomorúság érzéseire fogékonyak, és ennek a helyére új receptorokat, új dopaminsejteket is létrehoz, amik a tisztelet, az együttérzés, a türelem, a hűség, a kegyesség,
az együttérzés erényein keresztül jönnek létre, ezekre vannak hangolva. Lásd, ahogy ez a csodálatos kozmikus fény, amivel valójában egy vagy, létrehozza ezt a változást. I want you to imagine this energy travel up from your third eye chakra to your crown chakra. Fölfelé utazik ez a csodálatos fény a harmadik szemből a korona csakrába. Also called Sahasrara chakra. And imagine your crown chakra as a small lotus bud. And as this lightning strikes the lotus bud, you imagine that you and this energy coming up and this lotus buds becoming a big huge lotus flower, and you imagine another part of your eternal soul molecule which you have carried from lifetime to lifetime being there, and you visualize both your eternal soul molecule and your crown chakra swirling like a Sudarshan chakra, and you find that your connection to the divine being established. Korona csakrát Sahasrara csakrának is hívják, lásd, ahogy a fejed tetején is ott van a pici lótuszvirágbimbó, megérkezik, ez a villámszerű isteni fény, kinyitja a kis lótuszbimbót, óriási lótusz lesz belőle, a közepén ott van az örök lélekmolekula, elkezd forogni az egész csakra a lélekmolekulával együtt, mint egy Sudarshan csakra. Ezt tapasztald, ahogy a kapcsolat az isteni minőséggel létrejön. You are feeling confident, comfortable, peaceful and strong, feeling very divine. Nagyon isteninek érzed magad, magabiztos vagy, erős vagy. This is also called prophetic chakra. Proféta csakrának is hívják. You see this energy on top of your crown chakra, that is your head. I want you to imagine that you start traveling up into the universe from your crown chakra to the infinite source of supreme pure conscious energy. And also start moving down from your foot chakra into the infinite source of Mother Earth energy, moving left, forward, backward into the infinite source of supreme pure consciousness energy. És lásd, ahogy most a fejtetődről ez a csodálatos isteni fény fölfelé utazik ki a végtelenbe, a tiszta tudatosság forrásába, és ezzel párhuzamosan a talpadon keresztül is ez a fény lefelé indul, és földanya kimeríthetetlen forrásaihoz kapcsolódik. Lásd, ahogy ez a fény kiterjed előre, hátra, jobbra és balra. And you find that you are this infinite source of supreme pure consciousness. Tapasztald meg, hogy ez a fény a tiszta tudatosság végtelen forrása, te magad vagy. Going deep into the Mother Earth to the diamonds, volcanic energy, emeralds, rubies, and going up into the cosmos beyond the stars, all the galaxies, Milky Way, going to different galaxies, up, left, right, front, back. Lásd, ahogy a talpadon keresztül ezzel a fénnyel áthatolsz a föld minden rétegén, a drágaköveken, a rubintokon, a gyémántokon, a vulkanikus energián, és fölfelé pedig a bolygókon, tejútrendszeren, a galaxisokon, fölfelé halad ez a fény, és eközben folyamatosan kiterjed jobbra-balra, előre-hátra. And you are this energy. Take your time. Feel this energy. Be the observer of this energy. Maradj ebben az energiában, figyeld meg, legyél te a megfigyelő. And in a moment you'll find that the observer becomes the observant. And after some time, neither you are the observer nor the observant. És aztán azt is megtapasztalhatod, hogy te vagy a megfigyelt, és egy idő után megtapasztalhatod azt is, hogy egyik sem vagy, se a megfigyelő nem vagy, se a megfigyelt nem vagy. Who are you? Continuously doing this meditation will help you know your true self. Ha folyamatosan gyakorlod ezt a meditációt, akkor fel fogod ismerni a valódi önmagadat. And that you are part of the supreme pure consciousness. És hogy te a tiszta tudatosság része vagy. You are just you, are without being aware and yet aware. Anélkül, hogy ezt tudnád, része vagy a tiszta tudatosságnak, ugyanakkor egy részed ezt folyamatosan tudja. Now, I want you to understand, now you have become this divine light body.
I want you to imagine that you are bringing energy from your feet chakra, going through the root chakra, going through all the chakras, moving up from the crown chakra into your 8th chakra. Now, where is this 8th chakra? You will move your head left and right, and you will see some energy on top of your head. Just feel the weight of this energy. És akkor most gyökércsakrából, talpcsakrákból indulva húzd fel az energiát a gyökércsakrán keresztül, minden egyes csakrán áthaladva, kilépve a koronacsakrán, egészen a 8. csakrába, hol is van a 8. csakra, finoman mozdítsd meg a fejed jobbra-balra, hogy érezd meg, hogy ez a fénygömb pontosan hol helyezkedik el. It can be anywhere 2 inches to 8 inches to 2 feet above you. És 30 centi között bárhol elhelyezkedhet a fejed fölött. Your crown chakra. And that is the 8th chakra which has your karmic residue. Ez a 8. csakra, ahol az összes karmikus lenyomat található. Inhaling slowly the prana energy from the Muladhara chakra to this 8th chakra. During this procedure, don't focus on any other chakra in the spine. Move up feeling distinctly that this energy crosses your fonatella bone, Brahmradra, and reaches the 8th chakra. Csak arra koncentrálj, hogy a gyökércsakrából, a gerincoszlop aljából, a Muladhara csakrából húzd fölfelé az energiát, nem kell figyelned a többi csakrára, csak azt érezd meg, azt a pillanatot, amikor a koronacsakrán keresztül áthalad a fény, közvetlenül a 8. csakrába a fejed fölött. Concentrate there and enjoy the equilibrium state between inhalation and exhalation. És élvezd ezt a csodálatos állapotot, a kilégzés és a belégzés között. Exhale sweetly, letting prana descend from the 8th chakra through your spinal cord. És engedd, hogy finoman kilélegezz a 8. csakrából, kilégzel a gyökércsakrán keresztül. Through your skull to the spinal cord, to your root chakra, which is also called Muladhara chakra. Feel distinctly that the energy coming down crosses the fonatella bone of your crown chakra, your head. When you feel the need to inhale, repeat the procedure. Repeat again and again. Repeat again and again until the state of your consciousness is totally changed and your breath is very subtle. Ismételd ezt a folyamatot, ahogy nagyon gyengéden kilégzel a 8. csakrából a gyökércsakrán keresztül, és a gyökércsakrából húzod fölfelé az energiát a gerincoszlop mentén, ismét a 8. csakrába, majd finoman kilégzel, ismételd ezt addig, amíg meg nem változik a tudatállapotod, és nagyon-nagyon finommá válik a légzés. Almost non-existent. Now inhale sweetly from the root chakra to the 8th chakra, raising breath and prana through your spinal cord. Exhale sweetly from the 8th chakra down the spine. But do not come down intentionally to the root chakra. You will see that exhaling current reaches spontaneously a certain point in the spine. This point is not necessarily one of the different chakras. Wherever the point is, it is fundamental to feel it clearly inside the spine. This point becomes the starting point of the new inhalation. És ahogy kilégzel a 8. csakrából a gerincoszlop mentén, nem kell, hogy visszavidd a lélegzetet a gyökércsakrába, figyeld meg, megáll majd valahol a gerincoszlop mentén, ez nem kell, hogy csakra legyen egy adott ponton, megtörténik a kilégzés, ez lesz a belégzésnek az új kiinduló pontja, úgyhogy innen a gerincoszlop mentén, bárhonnan húzd fölfelé, ismét az energiát belégzéssel, majd lélegezz ki. Inhale from this new point in your spinal cord, which will not necessarily be the root chakra. It might be above that. Inhale then from this new starting point up to the 8th chakra. The current comes up through the spine. Now the length of the path is obviously shorter.
és egyre rövidebbé válik így a lélegzetvétel útja, hogy mindig az új kiinduló pontból lélegzel be a 8. csakrába, majd visszaengeded. Pause there. Exhale sweetly down from the 8th chakra down the spine. Probably the exhaling current makes a shorter path now, shorter than the previous. This is your new starting point. Inhale from this new position upwards to the 8th chakra. By repeating this procedure again and again, you will reach a particular mental and physical equilibrium condition in which you will remain without the breath. És ezt ismételd folyamatosan, el fogsz érni egy olyan állapotba, ahol megszűnik teljes mértékben a légzés. With total focus on the 8th chakra. És most a teljes figyelmedet vidd a 8. csakrába. If after a long pause the breath appears again, I want you to repeat the procedure from the start. És hogyha újra elkezdesz bármikor lélegezni, akkor az elejétől ismét kezd el ezt a gyakorlatot. Inhaling from the root chakra. Go ahead, patiently, unperturbed. The point is to make the breath cease, a dimension where you are in samadhi, where the physical breath is not necessary. És akkor megint a gyökércsakrából kezded majd a légzést, hiszen az a lényege ennek a gyakorlatnak, hogy a lélegzetvétel teljes mértékben megszűnjön, így tudsz szamádi állapotba is eljutni. Going deeper and deeper. And now, as you keep on doing this, you'll find that you have reached the 8th chakra and you will start rotating around the 8th chakra. Járt körbe a figyelmeddel a 8. csakrán. Go inside the 8th chakra and find it's all live. Lépj be a 8. csakrába, és lásd, hogy tiszta fény van benne, csak fényből van. Complete light. Nothing but light. Now imagine that this light from the 8th chakra crosses your frontal bone and goes to the cerebellum, the backside of your brain. És most képzeld el, ahogy ez a rengeteg csodálatos ragyogó fény a 8. csakrába érkezik, lefelé halad a koronacsakradon keresztül a fej hátsó részébe. Now repeat many times. Imagine from the cerebellum, the light crosses the frontal bone and goes to the 8th chakra and rotates inside it. És most képzeld el azt, hogy visszafele a kisagyból, a koronacsakrán keresztül ez a fény visszatér a 8. csakrába. És ott elkezd forogni, majd ismét halad a kisagyban. It's outside and then goes inside it. Repeat this many times, this perception without any mental chanting of any mantra. Be there. És ezt ismételd, ezt a folyamatot, hogy viszed a fényt a 8. csakrából a kisagyba, a fej hátsó részébe, és onnan vissza. Nem szükséges mantrázni, csak legyél ebben a folyamatban. The ball of light do not come inwards. And now it will come down, piercing the frontal bone again at an angle. És most ismét ugye a 8. csakrából, ahol fény érkezik a fejtetőn keresztül a fej hátsó részébe. While the ray of light is coming down, raise your chin and feel the ray of light reaching your cerebellum. És most emeld meg egy picit az álladat fölfelé, és lásd, hogy ennek a fénynek a sugarai áramlanak a 8. csakrából, közvetlenül a kisagyba, a fej hátsó részébe. Remain immobile for a few seconds. Wholly immerse in the intensity of the dazzling light shining from there in your whole brain. Maradj mozdulatlan ebben az állapotban, csak éld át, tapasztald meg, ahogy ez a rengeteg fény, ami érkezik a 8. csakrába,
az egész agyat besugározza, kifényesíti. Lower your chin without losing the focus upon this light. Most lefelé biccensd az álladat, ahogy. The light moves from the cerebellum to the pineal gland. És most ez a csodálatos fény a kisagyból közvetlenül a tobozmirigybe megy. Rest a moment there. Legyél ott egy pillanatig. The divine light becomes stable at the cerebellum. Az isteni fény állandósul a kisagyban, a fej hátsó részében. When the light moves from the 8th chakra of the cerebellum, the breath moves from Muloka to the Brahmloka and then dissolves. Ahogy a 8. csakrából érkezik a fény, a fej hátsó részébe, úgy a gyökércsakrából, a gerincoszlop mentén történik a légzés a 8. csakrába. Perceiving constantly this divine light in the cerebellum is a very high state. But, as stated earlier, we have to learn how to go beyond it. Ez már egy nagyon magas szintű állapot, amikor a 8. csakrából öntöd, viszed a fényt a kisagyba, de ahogy ezt már korábban tanultuk, nagyon fontos, hogy még ennél is tovább menjünk. Our goal is to learn to locate our pineal gland and enter it. Nagyon fontos, hogy megtanuljuk, hol találjuk a tobozmirigyünket. Now when you are fully immersed in the experience of this light, very, very slowly raise your chin only a few millimeters and your inner gaze up to feel a little tension in the back of your head. Intuitively condense all the light and direct it towards your pineal gland. This gland is located very near the cerebellum, but slightly forward and above it. És most vidd ezt a fényt, ezt a rengeteg fényt a kisagyból, kicsit fölfelé emeld most az állat, közvetlenül a tobozmirigybe, ami az agy középpontjában van, egy kicsit fölfelé és előre, nagyon közel, kb. 60 fokos szögben vezesd ezt a fényt közvetlenül a tobozmirigybe. Along a line forming about a 60-degree angle, the light moves from the cerebellum to the pineal gland. Repeat and repeat your attempt until you succeed in entering the pineal gland. És most folyamatosan vidd a fényt a fej hátsó részéből a tobozmirigybe, folyamatosan addig, amíg be nem tudsz lépni a tobozmirigy energiájába. Here the union with the divine takes place. És itt létrejön az egység állapota a tiszta tudatossággal. Be in this space. Legyél ebben a csodálatos térben. And dimension where time does not exist. Ez az a dimenzió, ahol az idő nem létezik. Which is beyond space and time. Idő és a tér koordinátáin túl van. This is the space of nothingness. Ez a semmi, az üresség tere. The womb of all creation. Ez a teremtés, minden teremtésből. Be there as long. Legyél ebben az állapotban, ameddig csak szeretnél.